For this one, we'll have a simultaneous translation in Hungarian. Is that okay? So that Szóval erre az egy előadásra párhuzamosan ugye megpróbálom magyarra fordítani a egészet. Okay, so we heard about the data, we heard about 1D model, and now we'll talk about 2 and 3D models. Szóval az előző kettő prezentációban hallottunk az adatfeldolgozásról és az 1D modellről, és most akkor a 2, illetve 3D modellről szól. And this should be actually called, after all this title, work in progress. És hát ez a cím mellé még oda lehetne írni, hogy ez még folyamban lévő. To remind you again, the whole thing, 1D model, and then this sector, 6 kilometers long with those 7 detailed data ranges is subject of 2 and 3D modeling. Szóval még egyszer, ugye az egész ugye folyamrész, ami 1D modellet csinál, ugye, és sárgával ezek a részletesen mért szelvények, amelyekre 2, illetve 3D modell volt előadva. Same data ranges. Now we use the bathymetry, again 3D bathymetry presentation, GIS terrain model, to construct the computation, to construct the bed and computational grid for 2 and 3D models over it. And we use data here for checking, calibrating and checking the model. Szóval akkor ez ugye az a 2, illetve 3 dimenziós részt illető folyamrész. Na most ez az egész ugye GIS-ben lehet megcsinálni ugye a 3D terep, mármint ugye a meder, amelyek segítségével ugye meg lehet csinálni a computational grid. Rácsálók, számítás rácsálók. És ugye itt a 7 szállványban ugye a részletes mérések, amelyek össze lettek hasonlítva ugye a számított eredményekkel, és így lett kalibrálva a modell. This is computational grid, that's detail. We have several grids constructed, trying to have fairly uniform grid. One was 10 by 10 meter cells, average size. The other was 10 by 20, and the third one was 20 by 20 meter. This will be, the results will show 20 by 20 meters, but we will use different grid sizes for sensitivity analysis eventually. Szóval ez itt ugye a rácsháló, 3 változatban megcsinálva, 10x10 méteres, 10x20 és 20x20. Ez itt nem most a 20x20-as rácsháló, de mind a 3 hálóval végre lesz csinálva ez a számítás azért, hogy hogy lássuk, hogy mennyire érzékeny a modell a hálóra, hogy milyen hálót használ. For 2 and 3D models, there is first general overall calibration, which includes checking discharges and free surface elevations. From 2D model, we have the unit discharges. We can integrate the model results, unit discharges, to obtain the total discharge for a cross section, and we can compare it to measurements. One thing, and then we can also compare free surface elevations. We have, for each, for those different cross sections, we have 1 point at the cross section, which was taken, free surface elevation was taken close to left or right bank, whatever. And we'll see that 2D model, for example, gives the change in free surface elevation is not constant across the flow. There are certain small changes of free surface elevation. Most akkor az első szintű kalibrálás a mért vízszint, és a vízhozam segítségével csinál. Na most a 2D modell az egységnyi vízhozamot számít egy pontban, és hogyha egy szelvényben végintegráljuk ezeket az egységnyi vízhozamokat, megkapjuk az összvízhozamot, és ez lett összehasonlítva a mérésekkel, ami a szabad felszínt illeti.
Most már a 2D ugye a szelvényben nem konstans vízszintet ad, ugye, hanem valami változás is van, de tekintettel, hogy a mérések olyanok, hogy úgy van véve, hogy egy szelvényben egy vízszint van, hogy akkor ez a konstans vízszintet összehasonlítjuk a 2D által adott ugye, egy szelvényben változó vízszinten. Of course, we have for both free surfaces and discharges, we also have to take into account the time when they were measured. Since, again, with 2D, we are simulating 5 days of unsteady, even though mild, unsteady flows transfer situation during those 5 days. Szóval maga a modell az időben nem állandósult vízmozgást szimulál, és akkor minden eredmény egy bizonyos időponthoz kötődik. A kalibráció az úgy lett csinálva, hogy akkor a kapott eredményt, ugye, mármint a lemért értéket ugye egy időponthoz volt kötve, és ebben az időpontban lett összehasonlítva a modell által produkált eredmény. Ez úgy van a vízhozamérés, mint a szabad aszint. Second part of calibration is looking for values, comparing values in those data verticals. So we'll compare velocity for 2D model, those are depth average velocities. We'll compare concentrations again, depth average concentrations. For 3D, it'll be vertical distribution profiles, velocity profiles, or suspended sediment concentration profiles. And also we have to take into account the time when they were measured. And since, as you can see, velocity or data vertical does not fall to the grid, exact grid point, falls somewhere in between grid points, then we interpolate our computed values from corners of the grid points to the exact location of measurements, and that's how we compare the measured and computed. Na most az előzőleg elmondott, ez volt ugye a goromba kalibrálás. A finom kalibrálás az úgy működik, hogy különböző ugye függélyekben mértük a kollégák mérték a sebességeloszlást. Na most ami a 2D modellt illeti, itten a modell által kiszámított átlagsebesség abban a pontban, és a mért adatóból kiszámolt átlagsebességét hasonlítottuk össze. Ami a 3D modellt illeti, ottan pedig már sebesség eloszlásról van szó. Mint mért, úgy a kiszámított sebesség. A másik probléma, nem probléma, hanem dolog, az, hogy a mért, vagy a függélyek, azok nem esnek pontosan a számított pontban, hanem valahova ebben a rácsban, és akkor ezt interpoláltuk ugye a legközelebbik ugye, számítási pontból. Ez úgy szintén vonatkozik ugye a lebegtetett hordalék, átlag lebegtetett hordalék abban a függében, és az eloszlás ugye is. So, these are boundary conditions that come from 1D model. This is discharge. We have our ranges called 1 to 7, starting with 1 at the upstream end. So we'll have discharge at range 1. The most upstream is upstream boundary condition for 2 and 3D models. And we will have free surface elevation, again, changing in time, as a downstream boundary condition at the range 7. Free surface elevation we can assign automatically over there. For upstream boundary, this is the total discharge that comes from 1D, which means that we have to use some kind of approximation to distribute the total discharge across the flow into unit discharges. And for that we use pretty much standard our approximation that the larger velocity assumes that the larger velocity at the cross section corresponds to largest depth, which is not completely exact, but so far our experience shows that it's fairly close. Na most a 2D modellhez
Az 1D modell is ugye belesegít, úgyhogy az első és a hetedik szelvényben, úgyhogy az első szelvény a felső, szóval a magyarországi részen, a hetes szelvény Szerbiában, szóval az 1D modell eredményét használtuk. Az alsó szelvényben, ez a zöld színű, az 1D modell adta a vízszabad felszínek a változását időfüggvényében, még a felső szellőnyben használtuk, hogy az 1D modell által kiszámított vízhozam változását időfüggvényében. Na most a 2D modellhez egységnyi vízhozamok kellenek ilyen számítási pontokban. Az összvízhozamot szétosztottuk ezekre a számítási pontokra, úgy, hogy nagyobb szóval egy algoritmussal, amivel most nem fogunk részletezni, de a lényeg abban van, hogy nagyobb mélységeknek nagyobb sebesség felel még. Szóval így szét lett osztva ez a vízhozam egységnyi vízhozamokra. There's just streamlines, just to show you that we did really some computations. We are not faking. Na most ugye ez az eredménye a vízmozgás résznek, a 2D modellnek ugye ez a számítás része, és ez csak hát ugye, hogy képként, hogy lehessen látni, hogy számítottunk is valamit, ugye. Now, range by range velocities. We are talking about depth average velocities. So we don't see the vertical velocity component, which was small anyway. We see depth averaged U and V, or north, south, east, west component. So these are U components, these are V components. One square is empty, square is measured, this one is computation. Same here, except we have triangles. Szóval most a mért és számított sebességeket mutatjuk. Azzal, hogy ugye a 2D modell az nem számít vertikális sebességeket, ugye, hanem csak U és V komponenset. Szóval az egyik, a háromszögek az mondja a V, a négyzetek az U komponens, a fekete pontok a számított, a fehérek pedig a mért eredmények. Itt látható az 1-es és a 2-es szelvény. Very fresh results, like coming out of the oven, like baked bread coming out of the oven. This is from last night. That's why I call it work in progress, calibration continues. Na most ez csak nagyon friss adatok, ugye ez még nincs részletesen kidolgozva, ugye hát azért, mert elég későn sikerült ezt ugye összehozni, úgyhogy azért is mondta a tanuló az elején, hogy ez még folyamatban lévő munka, ugye ez nem végleges, de ezek mondjuk a prelimináris eredmény. You'll see the rest of them. This one is the worst thing. We are not sure what happened. We know that at that cross section there was not only 7 verticals that were shown here, there were 2 additional ones. So there was 9 velocity verticals and 2 additional ones were showing 0 velocities or something like that. So this may require taking a closer look, trying to find out if that was something around the structure behind the dike or whatever. De most a 2-es szelvényben az egyben az egész számításban jelentkező legnagyobb eltérés. Itten furcsa módon nem 7, hanem 9 mérőfüggét kaptunk, nem vagyunk benne biztosak, hogy itten pontosan mi történt, úgyhogy ezután ezt még meg kell pontosabban ugye nézni, de egyben ez mondjuk rá a legnagyobb eltérés, amit a mért, illetve számított adatok. The rest is far better than that worst case. A többi szelvényben ugye sokkal jobbak ugye az eredmények, mint ahogy ez ugye látható is. Now, when I saw this last night, I told you, but what's this? It's completely off. Then I looked at numbers. This is one measurement of free surface elevation. You assume it's horizontal. Okay. I mean, we have one measurement. This is model results. This is, can somebody read numbers? 59, 63. So this is 4 centimeters.
Szóval tegnap este, amikor a nyugó megmutatta neki ezt, akkor azt mondta, hogy hát mi történik itt, hogy hát nem jók az eredmények. Szóval ez különben szabad felszín, a fehér pontok az a mér, és az egy szelvényben ugye konstansnak feltételezett, a fekete pontok a számított, szóval rosszul néz ki, de ha megnézzük a számokat, akkor itt maximum pár centiméter eltérés van, szóval ez nem olyan drasztikus, csak ilyen a méretarány. Szóval csak pár centiméter eltérés van a mért, illetve számított szabadfelszín közt. So what we are talking about here is we have agreement in 2D free surface elevations and measured elevations at the same scale as is with 1D model, 3-4 centimeters, even better than 1D model. And we see the change of free surface elevation is not actually horizontal. Szóval végülis, hogyha ez 2-3 cm, ez nagyságrendben ugyanolyan pontosságú, mint az 1D, ott is volt ilyen, hogy 5 cm eltérés a mért, illetve számított szintek között. Most ez már, ami esetleg itt érdekes észrevenni, az, hogy akkor a 2D modell az nem konstans vízszintet ad egy szelvényben, hanem a szelvényben változik ez a vízszint. But it was too late last night, I simply couldn't ask you, but... De mivel túl késő a tegnap este, akkor nem sikerült változtatni a méretarányosok, ez nem néznek ki. Change the scale. És akkor nem néznek ilyen drasztikusan. Same thing for other two cross sections. Now we are coming to concentrations. So we saw the discharges, we saw free surface elevations, and now we are coming to concentrations. Szóval akkor most áttérünk, szóval most már láttuk ugye a sebességeket, a vízhozamot és a szabad vízszintet. Most ugye áttérünk a levegtetett hordalékra. One range, let's say range 2. Same color line compares measured and computed values for one size class. So this one is, you see, about which size class. One is with triangles, the other is with squares. Same thing for the rest. This same color, another size class, two more size classes, and then if we put this, there is a mess of lines, so additional two size classes. Na most ezt konkrétan második szelvényt nézzük. A különböző színek azok különböző, most az elnökök segít nekem, size class. Ezek maguk ezek a frakciók, tehát a hordaléknak a... Oké. Szóval akkor a különböző színek különböző frakciókat mutatnak. Szóval mondjuk a sárga, ugye az egyik, a kék a másik. A háromszögek azok a számított értékek, a négyzetek azok pedig a mért értékek. Ez a második szelvény. This is total Ez az concentration. összkoncentráció a második szelvényben. Háromszögek a számítottak, négyzetek a... And this is, again, we didn't have time to prepare something else, but we tried that on other 2D models. Splitting into different modeling each size class separately improves significantly the total concentration, and the total concentration gives us a total sediment load or suspended sediment load. If we don't do that, if we, let's say, try with representative size class, let's say D50, D50 would be here. The improvement is significant. We did that. We didn't have time to put it here, but we did it on some other data sets. And the improvement is significant. It could be order of 30 or 50% of improvement. Na most a pontja az egészben, hogy mindegyik frakció külön van modellezve. Ez az összkoncentráció. És ez jelentősen javít a számításon azért, mert hogyha külön modellezzük frakcióként a levegtetett hordalékot, az összkoncentráció sokkal jobb eredményeket mutat már, mint hogy a számított eredmények sokkal jobbak lesznek, mint hogyha mondjuk rá csak egy D50-nel számítanánk. Ezzel a modellel konkrét még nem sikerült kipróbálni, de mondjuk rá a tapasztalatunk a más modellekkel kapcsolatban az, hogy mondjuk rá a D50-et használunk, akkor 30-tól 50%-kal kisebb koncentrációkat kapunk számítással, mint a mért eredmény.
Same thing for other ranges. I won't repeat the whole story. This is range 3. Ugyanaz a mese a többi szelvény, ez mondjuk a 3-as, most a 4-es. Size classes and then complete total concentration. This is somewhat different to I sometimes compare it to turbulence modeling. You go into turbulence modeling, you try to improve something, and if you look at specific details of something in turbulence that you are modeling, agreement may not be the greatest, but the influence of that to the average velocity that is the final result that we want to look at is something like this. We may have disagreements in certain size classes, etc., but when we put them all together into total concentration, then we get pretty good agreement. Szóval ezt az egészet a turbulencia modellezéshez lehet hasonlítani. Mondjuk ott is, hogyha különböző paramétereket külön modellezünk, akkor ezek magukat nézve ezek a paraméterek nem mutatnak egy legjobb egybevágást ugye a mért eredményekkel, de hogyha összerakjuk az egészet, akkor a végeredmény sokkal jobb. Ez úgy van mondjuk rá ezekkel a frakciókkal is, mondjuk el a sárga, amelyik most nem tudom konkrétan melyik, de mondjuk rá... Sárga tozol. Szóval mondjuk van egy eltérés, de mondjuk ha összerakjuk a koncentrációkat, ezt lehetjük. Ha összerakjuk őket, akkor egészen egybevág ugye a mért eredményekkel. Yeah, okay. Of course, put it back. No, back. Oh yeah. Of course, if you have something like this measured, then it's difficult to even if you measure. So these things are influencing or causing disagreement in the total concentration. De mondjuk egy ilyesmi, ami mondjuk hát most megtörtént a mértváltókkal, ugye ilyesmi nem segít semmiféle kalibráció, és ez mondjuk ez a nagy pik, és akkor hát ilyesmik miatt ugye mégis vannak jelentősebb eltérések is ugye a mért, illetve számított adatok. Okay, go ahead. These are just examples of what the model can give a distribution over the entire modeled area of each size fraction, concentrations for each size fraction. So this is one selected concentration, one size fraction, which shows very little on one bank, most in the main flow. This one shows, again, both banks little, most in the main flow, etc. Na most ezek ilyen kettődimenziós rajzok az egész szektorról, a felső az a második frakció, az alsó az ötödik frakciónak a koncentrációja, és akkor különböző frakciók különböző módon viselkednek. Ugye az egyik oldalon ugye nagyobb, mármint több van belőle, a másikban kevesebb, és ez persze nem mindegyikre érvényes, mondjuk rám az ötös frakció inkább csak a folyam közepén, ugye vannak nagyobb értékek, az oldalon kevesebb. These distributions can be related to flow field. This is a fine concentration, which means that the flow field almost entire cross section is strong enough to carry that concentration. Here close to this bank flow must be low. There is no concentration. This is the size class 2. This is the coarser size class 5, coarser one, which means that the flow is not strong enough to carry it close to both banks. It only carries it in the middle of the... Most természetesen a különböző frakció koncentráció össze lehet kapcsolni ugye a sebesség értékével, illetve az áramképpel. Mondjuk rá az a felső kép, ugye a második frakció, ami a kisebb méretű ugye levegőt fordulni. Ott mondjuk a sebesség elég intenzívek ahhoz, hogy szinte az egész szállóimből ugye fenntartsa, ugye. Még mondjuk rá az ötös frakció, amelyik ugye nagyobb szemcsék, ottan a partokon a sebesség nem elég nagy, hogy felemelje ugye. We also, as a result, get the distribution for each size fraction. The distribution, size fraction distribution at the bed. So our
beta, 7, beta, yeah. Americans like to call it beta. Jel tako? Sorry, that's more slip of the tongue. They like to call it beta. And then Greeks, they don't pronounce, our beta is V for them. So the Greeks in America call it vita. I'm calling it beta, as we learned in school. So 7, 8, each of those we divided all of them. You see, we have, if you remember from this morning, we have 13 size classes. First 6 or so, 7 or so are only suspension. Then started from 7 up there at the bed. And not all of them, 7, 8, 9 are the most amount of them is found at the bed. Others are either 0 or very small percentage. So we are showing one of those, couple of those that are most represented at the bed, their distribution within the model area. Na most ez a mederben lévő számcseloszlás, na most ezeket betával vannak jelölve. Most mikor a beta 7, az azt jelenti, hogy a 7-es frakció betája. Ha azt mondom, hogy 0,1, azt jelenti, hogy 10% az anyagnak a 10%-a ez a 7-es frakció. Az első 6, az csak lebegtetett hordalék formájában volt, ugye? Még a 7-es, 8-as, azt mondja 9-es is, ezek csak a mederfenéken lehetett találni ezeket a frakciókat, és mondjuk a kettő karakterisztikus a 7-es, illetve a 8-as fenék, ugye? The work in progress includes the 3D. We actually didn't finish 3D model. Those were results of 2D model. Now I'm just giving you an example of what we'll be doing on a 3D model. 3D model includes comparing, you saw measurements, velocity distributions, so we have velocity measurements, something like this, vertical component U, V, and we'll compare our, with 3D computed velocity vertical distributions. These are some old results, similar, same model, similar data set. So we will try to reproduce with our data set, reproduce something like this. Couple examples. Szóval a 3D modell, még nem jutottunk el odáig, hogy konkrét eredményeket tudjunk mutatni erre a mérőgyakorlatra, hogy amit most csináltunk. Úgyhogy most valami régi adatokat mutatunk meg, hogy mit szeretnénk elérni ezzel a 3D modellel. Szóval mondjuk itt a sebességeloszlás egy függvényen belül, és akkor ugye itt most már 3 komponensről beszélünk, ugye UV és W ugye a vertikális komponens, az UV ugye az a sebességnek a 2 horizontális komponense, és akkor hát itt össze van hasonlítva ugye a mért, illetve a számított eredmények. Similar, just see that model reproduces different arrangements of velocities. This one is dominant, one horizontal, vertical small, the other horizontal small. This one is both horizontal velocity significant, again vertical velocity, Na most ez zero. csak példaképként, hogy mondjuk rá modell, hogy reprodukálni tudja azt, hogy ha csak az egyik komponens a domináns, mondjuk rá csak az U, vagy mondjuk a másik képen, ahol mind a kettő komponens ugyanolyan intenzitású. And the same thing will be done for suspended sediment. This is an example from the same area, same project. This is one range. In that case, the range had 4 verticals. For sediment, we have 5 verticals typically. And this is comparison by size class. In this case, we had size class 1, which was very fine, like what we typically have in suspension here. Szóval úgy ezt fogjuk csinálni ugye a lebegtetett hordalékkal. Itt most példaképpen ebben a konkrét szelvényben 4 függé volt, nekünk lesz 5. És mondjuk rá itt az első frakcióban bemutatva, hogy ez a legfinomabb szemcse. The middle
let's call it middle size class, fine size classes, as in our measurements, typically display homogeneous vertical concentration profile. That we saw here, that we saw in our measurements. Well, homogeneous with a little zigzagging, but still no typical concentration profile. For coarser size classes, we have a concentration profile, you know, closer to theoretical small or zero at the free surface, and then increasing towards the bed. Most az előszörképpen ugye az első frakciót, hogy ez a legkisebb szemcség, azok általában egy-egy függében konstans értéket mutatnak, amíg mondjuk rá a nagyobb szemcség, amit most itt lehet látni, ugye, nek az eloszlása is már másmilyen, ahogy mondjuk rá a felszínhez közel ugye nullához, az érték közel nullához, és ahogy mondjuk mélyebben egyre nagyobb és nagyobb értéket kapunk. This is very coarse, which is not found in suspension except for small amounts towards the bed. Ez már a legnagyobb nagyságú ugye, frakció, és itten csak közel a mederfenékhez található ennek a koncentráció, valamilyen értékű koncentráció. With our data set, we won't see those coarser, because there were no coarser size classes in suspension. The flow was fairly low, so it was carrying only very fine sediment. So we will see only what we saw on the first slide of these sediment concentrations. Na most, a mi konkrét esetünkben nem voltak nagyobb szemcsék a lebegtetett hordalékban, úgyhogy ilyesmit itt nem fogunk látni, azért mert azok a szemcsék, amelyek a lebegtetett hordalékban voltak, azokat nem találtuk lent a mederfenéken, úgyhogy ilyesmit nem fogunk látni. We may see, but we have a different problem with that. We may see something more from the second set of data, because we moved first 2 points for concentration for suspended sediment samples, we moved them closer to the bed. Na most a második mérőgyakorlaton úgy csináltuk, úgy csináltuk a méréseket, hogy 2-3, egy függőjén belül 2-3 pont alacsonyabban letolva ugye a mederfenékig majdnem szinte, úgyhogy ott még lehet ilyen nagyobb szemcséget is sikerül majd kapni a másik mérőgyakorlat keretében. But we'll have another problem with second data set. Concentrations were too small, so we are not sure if we will have size class distributions. Most szeptemberben tudjuk, hogy a koncentrációk még kisebbek voltak, mint májusban, úgyhogy attól félünk, hogy szóval nem tudjuk, hogy lehet majd szemcseloszlás kihúzni az egészből egyáltalán. And this is again, in this model we have only 3 size classes. And this is again total concentration, which shows some improvement. May not be enough size classes. Better results might be obtained with more size classes. We did reduce the number of size classes, even though measurements show something like in this case, something around 10 size classes. But it was at least 10 years ago, 3D model, computers not as good as Zoltan, his idea about my computer, how good it is. So we had to reduce the number of size classes for pure technical purposes. We couldn't have any meaningful modeling. The computer would work for days and days if we kept all 10 or 12 size classes. Na most ez az összkoncentráció, amely hát jobb, mint az egyes koncentrációk, ugye, amit előtt lehet látni. Na most ez régen volt, és akkor 13 frakció volt, de csak 3-4-jel számoltak azért, mert a számítógép, ez az 3D modell, és akkor a számítógép több napig is dolgozott, és azért kellett redukálni a frakciók számát. That's it.